100,1 valódi slágerek változatosan. Kezdjük a témánkat. Vendégem Pribránszky Marianna, a Gyerkőcökkel suttogó. Köszönöm, hogy jöttél. Köszönöm, hogy meghívtál, és üdvözlök minden rádióhallgatót, kedves barátot, ismerőst. Mert hogy jó sokan ismernek már téged, a munkásságodat, és hogy mi is ez a Gyerkőcökkel suttogó, vagy mit csinál a Gyerkőcökkel suttogó, arra is ki fogunk majd térni, de hogy ahhoz, hogy egy szakember hiteles tudjon lenni egy témában, meg kell őt ismernünk egy picit, és mi most beszélgetünk először adásban. Egy picit mesélj magadról, arról, hogy hogyan is keveredtél bele a szakmába, az oktatásba, egy picit a gyermekpszichológiába, erről mesélj egy kicsit. Hát azt hiszem, hogy ott kezdeném, hogy van egy alsós tanítói végzettségem, több mint 10 évet tanítottam alsós tanítóként, és utána 94-ben magántanulóként tanítottam a fiamat. Ez egy érdekes dolog volt, mert egyik pillanatról a másikra úgy döntöttünk, hogy, mert családi döntés volt, úgy döntöttünk, hogy akkor ő magántanuló lesz. Hát azért ez 1994, tehát se internet, se egyéb lehetőség, ahogy ennek utána tudjál nézni. Tisztában voltam vele, hogy van rá lehetőség, megkerestem az oktatási hivatalt, ahol azt mondták, hogy ha megtalálom a jogszabályt, akkor lehet. Úgyhogy beültettek egy terembe, és ott a közönyök között megkerestem, hogy ez lehetséges. Kellett találnunk hozzá egy iskolát, aki ezt vállalta, mármint az évvégi vizsgáztatást, mert ezt úgy kellett képzelni, hogy ő egyáltalán egyetlen napot nem volt iskolában, csak évvégén vizsgázott az összes tantárgyból. Mennyire volt ez nehéz feladat? Egyrésztről neki, hogy anyával kell lenni, nagyjából 0-24-be, persze elment külön foglalkozásokra, de azért mégiscsak együtt voltatok. Gondolom egy szoros kapcsolat alakult ki. Másrésztről neked, hiszen fel kellett készülni a következő évi tantárgyakból is. Igen, ez egy nagyon-nagyon érdekes dolog, elmesélek egyet, hogy ugye végülis 11 éve tanítottam már, tehát tudtam, hogy óravázlat, mit kell csinálni egy 45 perc alatt. Meg is írtam én, hogy akkor 45 perc alatt matematikában mit fogunk csinálni, le is ültünk, az legelső óra, csak hogy 6 perc alatt végeztünk, és ott álltam, hogy hoppá. Szóval azért a magántanulóság és egy ilyen kiváló gyerkőccel, aki ilyen tehetséges, kicsit más ütemben lehet haladni, tehát sokkal gyorsabban, sokkal intenzívebben haladhatunk, és sokkal több mindent lehet neki megtanítani. Mennyire jöttetek ki egymásra, mert engem ez a része is nagyon érdekel, hogy tényleg az van, hogy nem az, hogy elmegyek otthonról reggel 8-kor, hanem anyával ülök rá. Nem tudom, leültetek, például le lehetett ülni erre a tanórára mondjuk melegítőbe, vagy azért rendesen úgy kellett elképzelni, mint egy iskolát, mint egy oktatást, mondjuk 8-kor kezdtetek, vagy milyen volt a ti napi rendetek? Hát eleinte 8, természetesen ugyanúgy 8-kor kezdtünk, majd aztán a következő időkben, amikor már a sport is bejött, ezt úgy kell elképzelni, hogy ő 6:30 mondjuk kiment egy futóedzésre, akkor visszajött, akkor gyorsan lezuhanyzott, és amíg mondjuk a reggeli tartott, addig én megtartottam egy órát. Hogy a következő edzésre már úgy tudjon menni, hogy mondjuk 1-2 óra megvolt, mert volt neki 4 edzése egy nap. Tehát akkor visszajött, akkor megint megtartottunk egy órát, akkor megbeszéltük ezeket a dolgokat, akkor megint volt egy edzés, akkor amit kívülről meg kellett tanulni, akkor ő megtanulta, akkor jött a következő edzés. Úgyhogy egy nagyon-nagyon érdekes és nagyon-nagyon hasznos dolog volt. Az, hogy ő hogy élte meg, ezt egyrészt meg lehet tőle kérdezni, mondta, hogy egy jó vendég lesz, de a másik az, hogy azt szoktam mondani, hogy a tantárgyat nem azért szeretjük, mert szeretjük a földrajzot vagy a matematikát, hanem azt szeretjük, aki tanítja. Tehát amikor egyszer egy újságíró megkérdezte tőle, hogy te melyik tantárgyat nem szereted, elnevette magát, mert azt mondta, hogy 2 lehetősége van. Vagy mindegy gyűlölöm, mert egy ember tanította, vagy mindet szeretem. Hát ő azt választotta, hogy szeretem. És nagyon beszédes az is, hogy mondod, hogy újságíró kérdezte a fiadat, mert hogy nem csak az volt a kuriózum, hogy otthon tanítja őt az anyukája, hanem az is, hogy nagyon sikeresen tanította az anyukája. Picit büszkélkedj nekünk. Nagyon szépen köszönöm. Először is kellett hozzá egy ilyen hihetetlen tehetséges gyerkőc. Másodszor pedig kellett hozzá az, hogy én egy nagyon speciális tanmenetet állítottam össze, amiben azt tartottam nagyon-nagyon fontosnak, hogy egy tudásalapú tanítást állítsak össze, tehát nem adatokat kellett tanulni, hanem összefüggésében tanultuk. Tehát én végül is láttam már akkor is, és most is az oktatási rendszernek minden apró cseprő hibáját. A legfontosabb hiba az, hogy nem tanulják a gyerekek összefüggésében a dolgokat, mert egy matek történelem, vagy magyar történelem szakos tanárnak fogalma sincsen arról, hogy mit tanulnak mondjuk matematikából. De probléma például az is, hogy a matematika tanárnak fogalma sincs, hogy fizikából mit tanítanak. Egy élő példa, 6. osztályban évelején kell matematikából vagy fizikából megoldani egy olyan feladatot, aminek a matematikai képletét csak évvégén tanulják. Na most, ha fogalma sincs a tanárnak arról, hogy ezt még nem tanulták, akkor követeli azt, hogy ezt oldják meg. Mi, akiknek az egész éves anyagot egyszerre kellett tudni, mi tudtunk ebben variálni.
Tehát itt látom az átláthatóságot, meg azt, hogy az állandó ismétlés, az összefüggések keresése, ez hiányzik a mai oktatás. Hát nem csak a maiból, egyáltalán az oktatási rendszerünkből. A sikeresség pedig abban is megmutatkozott, hogy Gergely 15 és fél évesen leérettségizett. Igen, mert amikor nem így terveztük, csak amikor a 8-as vizsgákkal végeztünk, akkor én egy picit leültem és elkezdtem gondolkodni, hogy a tantárgyak többsége, mondjuk a matematikát kivéve, esetleg fizika, kémiát, mindegyik ugyanúgy előről kezdi. A földrajz, a történelem, a magyar, ugyanúgy kezd egy icipicit magasabb szinten ugyanazt a tananyagot, és azt látom, hogy egy hihetetlen tehetséges gyerkőccel állok szembe, aki a 45 perces anyagot mondjuk 6 perc alatt sajátították, hogy nem kell nekünk ezt 4 évig húzni, akkor mi fél évente vizsgázzunk le egy éves anyagból, és akkor 2 év alatt leérettségizünk, vagyis 3 hónap után elmentünk az éves anyagból vizsgázni, tettünk osztályozó vizsgát, és 2 év múlva ugyanúgy, mint a többiek, az érettségi vizsgán elmentünk írásbelizni, szóbelizni. Itt azért elmondom, hogy színjeles érettségit, elnöki dicsérettel, tehát hibátlan matek, hibátlan magyart írt. Borzasztó büszke vagyok rá. Hallom is a hangodból, és lehetsz is. 15 és fél évesen a fiad leérettségizett, és ő egy picit a sportra koncentrált, te pedig arra, hogy tovább fejleszd magad, hogyha jól tudom. Igen, elmélyítettem innentől a gyermekpszichológiai tudásomat, képeztem magam családterapeutaként, és kutató munkát végeztem a tehetséges gyerekek további képzésével, és a végén meg elkezdtem összefüggést keresni a hiperaktivitás és a tehetséges gyerkőcök között, hogy miért ilyen nagyon sok a mai világban már a hiperaktív vagy hiperaktívnak mondott dolog, és mindig nagyon-nagyon szerettem a gyerekeket, mindig nagyon-nagyon szerettem gyerekekkel foglalkozni, imádtam. Mindegy, hogy milyen korosztály, mindig mindegyikkel megértettem, és megértetem most is magam, és ők is nagyon szeretnek. Honnan jött ez az irány, hogy te erre haladjál tovább? Onnan, hogy mondjuk láttad ezeket a hiperaktív, vagy ezekkel a problémákkal nem foglalkozást mondjuk a szakmai tapasztalatod során? Azt láttam, hogy a hiperaktívokkal, vagy a kicsit gyengébben teljesítőkkel az oktatási rendszer mindig is foglalkozott. Gondoljunk bele, hogy mindig is voltak korepetálások, mindig voltak felzárkóztatások. Viszont amit rettentően hiányoltam, és hiányolok ma is az oktatási rendszerből, hogy hová tűnnek a tehetséges gyerkőcök. Tehát hol van az ő képzésük, hol van az ő kiemelésük. Én a mai napig megértem, hogy nagyon-nagyon sok gyereknek jó az, hogyha egy évvel később megy iskolába. Mert szüksége van arra, hogy még képzést kapjon, vagy még egy kicsit megérjen. De mindig azt szoktam megkérdezni, hogy de hol vannak a tehetséges gyerkőcök? Mert ha van olyan, hogy kicsit későbben érő, akkor mindig van kicsit korábban érő is. Viszont én a mai napig nem hallottam még olyat, hogy egy óvodában azt mondták, hogy kedves anyuka, az ön gyermeke annyira tehetséges, hogy szerintem 5 és fél évesen menjen el iskolába. Erről sajnos nincs sem tapasztalatom, sem tudomásom. Minden gyerek tehetséges valamiben? Igen. Ez a hitvallásom. Köszönöm a kérdést. Ez a hitvallásom, minden gyerkőc tehetséges valamiben. És a küldetésem pedig az, hogy ezt a tehetséget megkeressük és tápláljuk. Mit is jelent az, hogy gyerkőcökkel suttogó? Ugye a suttogó fogalmával több területen találkoztunk már. Ez hogyan néz ki a gyerkőcökre levetítve? Ez egy nagyon érdekes dolog, mert a legkedvesebb barátnőmtől kaptam ezt a megnevezést, a gyerkőcökkel suttogó, aki évek óta látta, hogy bármilyen gyerekkel az utcán, a boltban, iskolában, óvodában, baráti körben, ismerősöknél azonnal megtaláltam a hangot, ha éppen problémája volt, le tudtam csitítani, meg tudtam hallgatni, nagyon, nagyon hamar körém gyűltek a gyerekek, és azt mondta, hogy te olyan vagy, mint egy suttogó. Te mindenkinek tudsz tanácsot adni, és ő mondta azt, hogy miért nem kezdesz el ezzel komolyabban foglalkozni, segítsél még több embernek, írd meg ezeket a gondolatokat, ami benned van. Ő volt az, aki a Facebook oldalon is. A Facebook oldalt létrehozta, ő volt az, aki az első plakátokat, képeket, ilyesmiket hozzá, és ő a legkritikusabb. Hál' Isten, a mai napig velem. Hogyan néznek ki a napjait? Hogy kell elképzelni egy gyerkőcökkel suttogó napját? Mi a feladatod gyakorlati értelemben? Nagyon-nagyon sok megkeresést kapok üzenetekben, e-mailekben, telefonon, akik azonnali segítséget kérnek, mert érzik, hogy valami probléma van. Próbáltak már segítséget kérni esetleg óvodában, az iskolában, sajnos nincsenek ennyire felkészülve az óvodák, iskolák, és megpróbálnak keresni az interneten valamit, hogy
esetleg valaki megmondja nekik, merre induljanak el. Tehát a napomat azt úgy képzeld el, hogy fölkelek és megnézem ezeket az üzeneteket, bekapcsolom a telefonomat, visszahívom, ha volt esetleg nem fogadott hívásom, ha Győr és Győr környéki, akkor esetleg megbeszélünk egy időpontot, hogy mikor tudunk találkozni, hogy még konkrétabb segítséget adjak. Ha távolabb él az illető, akkor pedig lehetőség van arra, hogy Skype-on esetleg megbeszéljük ezeket a dolgokat. És hogyha valakihez elmész, mondjuk segítséget kér tőled, és elmész, és beszélgetsz a gyerekekkel, akkor azt mondhatjuk, hogy nagyjából mindenkin tudsz segíteni? Vagy minden problémára van megoldás? Minden problémára van megoldás, ezt így gondolom, és azt is, hogy nincs problémás gyerkőc, csak gyerkőc van problémákkal. Meg kell keresni, hogy honnan fakad az a probléma, és azt kell megoldani. A hiperaktivitás, vagy ennek a feltételezése mellett mik azok a jellemzők, vagy azok a leggyakoribb problémák, amikkel megkeresnek téged például? A leggyakoribb probléma, hogy nem fogad szót a gyerek. És ez egy nagyon-nagyon érdekes kérdés, mert én nehezen képzelem el azt, hogy nem fogad szót a gyerek. Ilyenkor egy csomó kérdésem van a szülőhöz, kérek tőle példát is, hogy mondjon példát, hogy mikor és miben nem fogad szót, és a legoptimálisabb, hogyha én oda is tudok menni, és meg tudom nézni ezt a szituációt, hogy miért nem. Akkor tudom megmondani, hogy szerintem hol kellene egy kis nüansznyi változtatást eszközölni, amivel ki tudjuk küszöbölni ezt, hogy nem fogad szót a gyerek. Jöjjenek az aktualitások, hiszen ma este a gyerkőcökkel suttogóval beszélgetek, vagyis Pribránszky Mariannával, és hát közeledik a beiskolázás időszaka, ez pedig kiemelt kérdés egy család életében, hogyha jól gondolom. Igen, ez egy nagyon kiemelt kérdés, és nekem meg egy icipicit egy ilyen fájó pont. Én az elmúlt 15 évben nagyon sokat küzdöttem, és nagyon sok szülővel beszéltem, és próbáltam rávezetni őket arra, hogy nem minden gyerkőcnél hasznos az, hogyha még egy évig óvodába marad. Hangsúlyozom még egyszer. Vannak olyan gyerkőcök, akiknek biztos, hogy ez hasznos. De vannak olyan gyerkőcök, akik már olyan értelmes és okos gyerekek, hogy egyszerűen bűn még egy évig az óvodában tartani őket. Hadd mondjak el erre egy példát, egy tavalyi példát. Tavaly ilyenkor megkeresett engem egy anyuka, ugyanis az óvoda azt javasolta neki, hogy a gyerek maradjon még egy évig óvodában. Közben akkor a gyerek már leírta a betűket, és írt és olvasott. Még természetesen kezdetleges szinten, de írt, és ez pontosan egy évvel ezelőtt volt. Csak hogy mire szeptember elkövetkezett, természetesen az óvoda hatására a gyerek még egy évig óvodába maradt, hogy ez a gyerkőc már szeptemberre némán könyvet olvasott. Tehát ő úgy maradt az óvodában, hogy ő már némán olvasott, számolt. Kíváncsi vagyok, hogy mit fog vele kezdeni az iskola ezek után. Tehát mindig az a kérdésem, hogy igen, vannak olyan gyerekek és gyerkőcök, és tudom, hogy millióan tudnának betelefonálni, pedagógusok, óvónők, akik azt mondják, hogy igenis szükség van rá. Tény. Ha egy adatot megnézünk, akkor az ilyen hiperaktív ADHD-s gyerekek aránya 3-5%, ez egy hivatalos adat. Nézzük meg, hogy ez mit jelent. Ez azt jelenti, hogy egy óvodai csoportban maximum egy fő. De ha van is ilyen egy fő, akkor meg kell nézni, hogy biztosan, hogy van legalább egy tehetséges is. Hová kerülnek a tehetséges gyerkőcök? Ezt újra és újra mindig felteszem. Amire esetleg most felhívom a szülők figyelmét. Arra, hogy ilyenkor nagy csoportban egy csomó dolgot kell aláírni a szülőknek. Nézzék meg azokat a papírokat először is, hogy mit írnak alá. Azon kívül legyenek tisztában azzal, hogy ezekből a papírokból kérjenek, és igen, jogosan kaphatnak is egy példányt. Minden olyanból, amit a gyerkőcöt érinti, és ő aláírta, abból legyen otthon egy példány. Tudja azt, hogy mi a véleménye az óvodának, az ő gyerkőcéről. Egyrészt azért, hogy esetleg, hogyha fejleszteni akarja, akkor tudja, hogy hogyan fejlessze. Mi van akkor, hogyha valóban arról van szó, hogy a gyerkőc esetleg még nem érett az iskolára, és ezt elmondják a szülőnek, a szülő felveszi mondjuk egy szakemberrel a kapcsolatot, és valóban ez jön ki végeredményként, hogy jobb lesz ott még egy év, vagy mondjuk az jön ki, hogy esetleg érdemes még többet foglalkozni a gyerekekkel. Ezt hogyan fogadtassuk el például azzal a gyerkőccel, akinek mondjuk a barátai már elmennek iskolába, és ő még ott marad? Ez nagy feladat, vagy ez nagy kihívás ilyenkor ezt úgy megbeszélni vele, hogy ne legyen belőle sérülés, lelki sérülés például?
iskolából. Igen, ez is egy nagyon nagy feladat, hogy a szülők ezt hogyan tudják lekommunikálni a gyerkőccel. Nagy feladat az óvoda részéről is, nagy feladat a szülő részéről is, hogy ezt hogy lehet megoldani. Biztos, hogy sérülést okoz a gyereknek. Tehát lehet, hogy ebben a részében könnyebbség azok a csoportok, ahol osztatlan csoportok vannak, és a kis csoportos a nagy csoportossal egyben van. Viszont itt nekem a legnagyobb kérdésem mégis az, hogy rendben van, mit tesz az óvoda a következő egy évben, hogy ezt a gyerkőcöt fejlesszük, és hogy tényleg iskola érett legyen, mert a gyerek az nem szőlő, hogy majd valamikor beérik. Mi van akkor, hogyha, ahogy te is említetted, volt ez a példa, hogy az anyuka hozzád fordult segítségét, mert hogy ő úgy érezte, hogy már iskola érett a gyerek, ő mondhatja azt, hogy már pedig az én gyerekem akkor is iskolába megy? Vagy ez jogszabályilag ez nem megvalósítható? Én úgy tudom, hogy akik az adott év augusztus 31-ig betöltik a 6. életévet, azok iskola kötelesek. Viszont az óvónő javaslata, hogy a gyerek mehet vagy nem. Ha az óvónő azt javasolja, hogy nem mehet, akkor ha a szülő ezt nem fogadja el, akkor nevelési tanácsadóba küldik, ahol a nevelési tanácsadóba fogják megállapítani azt, hogy a gyerek iskola érett vagy nem iskola érett. Hogyha iskola érett a gyerkőcünk, akkor talán az is nagy feladat, tapasztalat nélkül gondolom mindezt, hogy hogyan válaszunk neki iskolát. Erre is érdemes jó sok időt szentelni? Erre rengeteg időt, jó sokat. Erre rengeteg időt kell felhasználni, és rengeteg időt kell áldozni, ugyanis igen, főleg, hogyha egy tehetséges gyerkőcről van szó. Tudom, hogy per pillanat ugye körzetesítve van, és mindenki mondjuk abba a körzetbe mehet csak, ahol éppen lakik. Igen ám, de mi van akkor, ha egy tehetséges gyerkőc, ez megint egy kérdés tőlem, mi van akkor, ha van egy tehetséges gyerkőcöm, és az én körzetemben pedig egy olyan iskola van, aki eseníseket is fogadhat. Az azt jelenti, hogy abban az iskolában bizony lesznek esenések. Tehát lesznek olyanok, akik felzárkóztatást igényelnek, akik egy lassúbb tempót igényelnek. Mit fogok kezdeni, vagy mit fog az iskola kezdeni? Van ilyenre példám, van most pont egy ilyen gyerkőcöm, és a szülő rettentően kínlódik az, hogy mit csináljon, mert pont a körzete az egy olyan iskola volt, ahol esenéseket is fogadnak, oda kellett beíratni a gyereket, csak hogy a gyerek szenved. Van még egy aktualitásunk, és a következő pár percben próbáljuk ezt kivesézni egy kicsit, ami nem más, mint a félévi bizonyítványosztás. Bizonyítványról beszéltünk egyáltalán? Én mindenképpen azt mondanám, hogy ez egy értesítő. Tehát értesíti a szülőt, hogy fél évkor, tehát az év közepén hol is áll az a gyerkőc. Én szeretném, ha minden szülő ezt helyén is kezelni. Borzasztó boldog lennék, ha minden pedagógus is a helyén kezelni. Szeretnék egy saját példát itt azért elmondani. Saját fiamról van szó, 2. osztályos volt, amikor technika tantárgyból volt 4-ese, 5-öse, 4-ese, 5-öse. Ez a 4 jegy volt összesen, és ő 4-est kapott. A pedagógus azt mondta, azért kapott 4-est, hogy így ösztönözze a jobb munkára. Na most azért elmondom, hogy büntetéssel még soha senkit nem ösztönöztünk. Én ezért szeretettel szeretnék minden pedagógust kérni, hogyha lehetséges, előlegezzük meg a bizalmat. A szülőktől pedig egyetlen kérésem van. Ha ismerjük gyermekünket, akkor biztosan nem fogunk meglepődni az értesítőn. Azon gondolkoztam, hogy mi van akkor, hogyha valóban jön egy olyan jegy, amire nem vágyott a szülő például, hogy a gyerek ilyet kapjon, akkor meg kell büntetni a gyereket? Vagy érünk-e azzal el valamit, hogyha miután már a szülő vagy a pedagógus például azt mondta, hogy jobbítási szándékból 4-est adok, nem 5-öst, akkor otthon még kapjon egy fejmosást a gyerek, vagy azért valahogy máshogy kezeljük ezt a dolgot? Én biztosan, hogy nem adnék fejmosást, semmilyen szankciót nem adnék a gyerkőcnek. Mondom, egyrészt, ha végigkísértük a gyermek félévi tanulmányait, akkor úgyis tudjuk, hogy a gyermek mit tud. Ha nem kísértük végig, akkor meg ne kérjük számon tőle. És mindenképpen álljunk mellette, segítsük, jobbító szándékkal beszélgessünk vele. Hadd beszélje ki, hogy ő mit érez. Kérdezzük meg, hogy elégedett ezzel a jeggyel. Vagy szeretne egy másik jegyet, vagy szeretne más csinálni, vagy mi az, amit ő másképp képzel és másképp csinálna. Beszéltessük, ami a legfontosabb, beszéltessük a gyereket, ami azt jelenti, hogy hallgassuk meg, beszéljen, és mi semmit, csak hallgatunk. Tudunk rontani azzal, hogyha mondjuk nagyon megdicsérjük, hogyha 5-öst kap a gyerek? Ezzel is óvatosan kell azért bánni a dicsérettel? Vagy abból sose lehet elég? Sose lehet elég.
egyszerű, sose lehet elég. Szóval erre figyeljenek oda, kedves szülők, hogyha most a félévi értesítő környékén járunk. Marianna, arra szeretnélek kérni, hogy egy picit abban segíts nekünk, hogy most este, hogyha otthon vagyunk a gyerekekkel, mi az, amivel egy picit jobb helyzetbe tudjuk hozni magunkat, vagy egy picit tudunk dobni mind a gyerek, mind pedig a mi esténken. Van-e egy ilyen mantra, amit esetleg hoztál nekünk? Hát én azt hiszem, hogy a leges-leges legfontosabb, hogy szeressétek. Segítsétek gyerkőceiteket. Álljatok ki mellettük minden körülmények között. Egyszerűen azért, mert ez a szülő feladata. Ez egy tökéletes zárómondat volt. Én köszönöm, hogy jöttél hozzánk, és beszélgettünk egy picit. Remélem folytatjuk még a témát, várunk vissza legközelebb is. Nagyon szépen köszönöm, és jövök.